Eredetileg úgy volt, hogy ma egy magyar témát dolgozok fel, de még nem érkezett meg a könyv, ami mindenképp kell a téma bővebb kifejtéséhez. Ezért már egy olyan témát hoztam, ami nagyon sokat foglalkoztat, és ami talán a világ egyik leghíresebb kísérlete. Lehet, hogy már régebben beszéltem erről a témáról, sőt úgy rémlik, hogy valamelyik videómban már tényleg érintettem is, de mivel ez egy elég érdekes téma, ezért úgy döntöttem, hogy egy teljesen külön videót szentelek neki, ez pedig nem más, mint a philadelphiai kísérlet. Ebben a videóban arról a kísérletről beszélek majd, amely, mint azt mondtam, szerintem a világ egyik leghíresebb kísérlete. A második világháború ideje alatt járunk Amerikában, ahol az amerikai haditengerészet arra vetemedik, hogy kipróbáljanak egy egészen furcsa, már-már rizikós kísérletet, azért, hogy ha ezzel a találmánnyal sikerül majd legyőzni a náci Németországot. A kísérlet tehát elkezdődik. Többen nem értenek vele egyet, hogy ezt meg miért kell, de a parancsnokok azok ragaszkodnak a teszt elvégzéséhez, ami, és hogyha hinni lehet a leírásoknak, akkor egy emberi életeket is követelő hatalmas nagy áttörés volt. Legalábbis erről szól ez a legenda, és erről beszélek most majd én is a következő percekben. Mint azt mondtam, valamikor a második világháború legelején járunk, amikor még talán úgy tűnt, hogy nincs az az ország, aki legyőzheti a nácikat. Az Enigma feltörésével persze változott a helyzet, de most nem a háborúról szeretnék előadást tartani, mert ez a videó nem erről szól, sokkal inkább arról, hogyha azt látod szövetségesként, amerikaiként, hogy a németek szinte minden hajódat elsüllyesztik, akkor elkezdesz aggódni. Van ebből egyáltalán kiút? Van bármi esélyünk is megnyerni a háborút? Az amerikai haditengerészet hasonló kérdésekkel volt tele, ezért elkezdtek agyalni. Összehívták a tudósokat, hogy gyerekek, valamit találjunk ki a németek ellen, mert ez így nem maradhat. Elkezdtek valami olyan ötleten gondolkodni, ami hozzásegítheti Amerikát, és egyben a szövetségeseket is a nácik legyőzéséhez. Az első ötlet az volt, és mivel a hajók szigetnek álcázása nem nagyon hozott nagy sikert a konyhára, ezért a hajókat ne csak zöld növényzettel borítsuk be, hanem fessük ki élénk, nagy kontrasztos színekkel. És mint az ezen a képen is látszik, ezt elég sokan alkalmazták is, de kérdezhetnétek, hogy hát ennek meg mi értelme? A nagy kontrasztos színek csak még jobban kiemelik a hajókat a tengerből. Ahelyett, hogy elrejtőznének, csak még jobban felhívják magukra a figyelmet. Igen, ez teljes mértékben így is van, és ezt ők is tudták. Tudták azt, hogy így, ezzel a mintával, hát sokkal észrevehetőbbek lesznek a homogén óceánon, viszont meg lesz az az előnyük, hogy az ellenség nem fogja tudni, hogy hol van a hajó orra. Úgy gondolták, hogy távolról, a csíkok miatt az ellenség nem látja majd, hogy a hajó épp balra vagy épp jobbra halad. Ezért nem fogják majd tudni kiszámolni a hajó sebességét, irányát, és ennek köszönhetően a torpedók sem fognak célba találni. A hajók zebra mintára festése hát nem volt egyébként egy olyan nagyon rossz ötlet, de nem hozta a várva várt sikert. A statisztikák alapján csupán néhány százalékkal estek vissza a hajósüllyesztések, szóval az ötlet csak egy kicsit vált be. És ez még mindig nem volt elég. Újabbnál újabb ötleteket kellett kieszelni az amerikai haditengerészetnek, ami pár hónappal később mindenki nagy örömére meg is született. Azt találták ki, hogy mivel az ellenség szeme az gyakorlatilag magát a radarokat jelenti, ezért valahogy azt kellene megoldani, hogy a hajóink láthatatlanok legyenek a radarok szeme előtt. A művelet fedőnevet is kapott. Egyes források szerint úgy nevezték, hogy a szivárványterv, egyes források szerint árnyék projekt volt az igazi neve, igazából lényegtelen, ugyanis legyen igaz bármelyik fedőnév. Az biztos, hogy csak egy célja volt a csapatnak. Elrejteni a hajókat a radarok szeme elől. Hihetetlen nagy pénzeket fektettek a projektbe, mindenképp azt akarták, hogy a kísérletnek eredménye is legyen. A legjobb tudósok, a legjobb szakemberek, titoktartás, minden, ami kell egy ilyen hatalmas projekthez. Minden adott volt. Az ezen a képen is látható USS Eldridge DS-173-as rombolója volt a kísérlet alanya, rajta a több száz tengerésszel, kapitánnyal, és persze sok-sok olyan tudóssal és mérnökkel, akik tudták azt, hogy még gombot kell megnyomni a sikeres teszt érdekében. Természetesen mielőtt bárki a fedélzetre sétált, előtte mindenkivel aláírattak egy titoktartási nyilatkozatot, amelyben leírták, hogy ha valaki csak bárki kiejti a száján, hogy szivárvány projekt, azonnal az életével fizet érte. Az első kísérletre valahol a philadelphiai partok mentén került sor,
1943-ban. Bejelölöm a térképen is, csak hogy vizuálisan is meglegyen, a későbbiekben még fontos lesz a helyszín. Szóval valahol a philadelphiai partoknál hajózunk, és minden készen áll a mágneses térgenerátor tesztelésére. Úgy gondolták, hogy ha egy hajót egy nagy mágneses mezővel vesznek körbe, akkor egy mágneses burok kerekedik a hajó köré, és a hajó minden radar számára láthatatlan lesz. A kísérlet megkezdődik, és sikerrel is zárul. A USS Eldridge egészen pontosan 14 percig láthatatlanná vált. De nem csak a radarok szeme elől, hanem az emberi szem elől is. Hatalmas nagy volt az öröm a felsőbb körökben, hisz a valóságban is működött mindaz, ami papíron is. A kísérlet egyetlen egy szépséghibája az volt, hogy szinte az összes fedélzeten lévő tengerész, fizikus, mérnök, szinte mindenki borzasztóan rosszul érezte magát, émélyegtek, hánytak, robbant szét a fejük, olyan volt, mintha lázasak lettek volna, fáztak, viszont lázuk az nem volt. Hát pár nappal később, hál' Istennek, enyhültek a tengerészek tünetei, ezért a tudósok sikerként könyvelték el az első próbálkozást. Mert ha csak pár száz tengerész érzi rosszul magát néhány napig, az nem is olyan nagy szám. A cél a fontos. A kísérlet eredménye a fontos, ami úgy néz ki, hogy jó úton halad. Annyira nagy volt az öröm, hogy pár hónap múlva újra engedélyezték a második kísérletet, ugyanott, ugyanazzal a hajóval, ugyanazzal a személyzettel. És azért is ugyanazzal a legénységgel, mert a titoktartási szerződés már amúgy is mindenkivel meg volt kötve, nem kellett új embereket is bevonni, így sokkal kisebb volt annak az esélye, hogy a titok nyilvánosságra kerül. Ha kevesebb ember tud róla, akkor kevesebb ember is tudja azt továbbadni. Pár hónap múlva a második kísérlet is elkezdődik, 43 őszén járunk, ekkor már egy picit több energiát használtak fel, mert még nagyobb áttörést szerettek volna elérni, ami a beszámolók szerint össze is jött. Mint azt mondtam korábban, az USS Eldridge valahol a philadelphiai partoknál kóvájgott a kísérletek alatt. Most az elmondások szerint, amint a tudósok megnyomták azt a bizonyos piros gombot, a hajó körül egyszer csak egy hatalmas zöld füst, zöld köd keletkezett, majd jött egy nagy kék villanás, és a hajó eltűnt. Majd egy másik hajó körülbelül 400 km a philadelphiai partoktól, szinte ugyanabban az időben az SS Landruf kapitánya egy furcsa dologra lesz figyelmes. Hirtelen felbukkan előttük egy hajó, ami az USS Eldridge DS-173 nevet viseli. Hát ha nem mondjam, hogy mindenki csak úgy nézett, mint Borjó az új kapura, mert senki sem tudta azt, hogy mi történik. Hogy kerülhetett ide egy hajó ilyen gyorsan? Azt hitték, hogy biztos csak a műszerek mondták fel a szolgálatot, de ezek után szintén megjelent egy hatalmas zöld köd, majd egy kék villanás kísérte, és a hajónak szintén ismét nyoma sem volt. Hirtelen ott volt, majd egy villanás következtében újra eltűnt. Ekkor már a legénység minden tagja tudta, mármint az SS Andrew legénysége, hogy nem csak a radar romlott el, hanem valami olyasminek voltak szemtanúi, amit biztos, hogy senki nem fog elhinni a partot érés követően. Hát nem is kellett ezt senkinek sem elhinnie, ugyanis a haditengerészet nagyon is jól tudott a félresiklott kísérletről, ezért az egész legénységet, az SS Andrew legénységét kihallgatták, és velük is aláírattak egy szép titoktartásit, hogy még véletlenül se kotyogják el senkinek, hogy mit láttak. Visszatérve a második próbálkozásra. Igaz, hogy egyes szempontból sokkal eredményesebben sikerült a második kísérlet, mint az első, hisz sikerült a térugrás. Ebből a szempontból tényleg elkönyvelhető a siker. De ami a legénységet illeti, ők már korán sem jártak ilyen jól. Az orvosok beszámolói szerint a legénység egy részének eltörtek a csontjai, megsérültek a belső szerveik, volt olyan tengerész, akit meg sem találtak, csak úgy eltűnt a kísérlet során, és ami a legdurvább, hogy a legénység egyes tagjai beleolvadtak a környezetükbe. Ezt kockanyelven bugnak fordítanám, a legenda szerint egyes tengerészek beleolvadtak a hajóba, a hajó vas szerkezetébe. Tudom, hogy ezt kissé nehéz elképzelni, de valahogy úgy képzeljétek el, minthogyha egy ember nőtt volna ki a hajóból, és hiába akarnád őt kihúzni, nem tudod, mert összeolvadt a hajó szerkezetével. A haditengerészet amint megtudta, hogy a kísérlet milyen elképesztő és eddig még nem ismert erőket szabadított fel, azonnal beszüntette a szivárvány projektet, minden dokumentumot elégettek, és attól kezdve soha senki nem is beszélt róla. A történet itt válik csak igazán érdekessé. Ugye azt mondtam, hogy senki nem beszélt róla.
Mindenkivel titoktartást csirattak alá, és tényleg senki még csak otthon sem mert beszélni arról, hogy mit látott az óceánon, mert féltek, hogy a haditengerészet ezt egyszer megtudja, és az életükkel fizetnek majd a kotyogásért. És tényleg senki nem is beszélt róla, egy ember kivételével, aki nem más volt, mint a képlátható Carl Allen. Egyébként minden forrás más néven nevezi őt meg, de ez azért van, mert maga Carl is szándékosan elég sok álnevet használt, így mindenki máshogy hívja. A lényeg, hogy ez a bizonyos Carl Allen több levelet is írt, és mint az ezen a képen is látszik, dr. Jessupnek. Néhány dolog róla, hogyha már ő is benne van a történetben. Egy doktorról van szó, aki több éven át a Michigan Egyetemen tanított, csillagászatot, matematikát. Volt egy felfedezése, amely miatt elnyerte az asztrofizika doktora címet, de olyan témák után is kutatott, és azt vallotta, hogy a maja és az inka romok, azok nem lehetnek emberi kéz munkái, mert az inka romokat egy idegen technológiával készítették. Szóval ennek a fickónak, dr. Jessupnek több levelet is írt ez a bizonyos Carl Allen. Ezekben a levelekben, amelyeket most ti is láthattok, Carl leírja, hogy ő volt az egyik azoknak a tengerészeknek, akik akkoriban a 43-ban az SS Andrew fedélzetén tartózkodtak, és a saját szemével látta, ahogy az USS Eldridge megjelenik az óceánon, majd egy kék villanás következtében eltűnik. Jessup professzor, amikor elolvasta ezeket a leveleket, azonnal felelkesedett, és eldöntötte, hogy 6. hadszakadő akkor is kideríti, hogy mi történt 43-ban az USS Eldridge fedélzetén. Leveleket írt a haditengerészetnek, akik csak azt írták vissza válaszul, hogy ők nem tudnak semmilyen szivárvány projektről, és az, aki ezt kitalálta, az egy nagy hülye, mert ilyen már bizony soha nem is történt és nem is fog. Jessupot ez egy kicsit sem érdekelte, nem érdekelte a haditengerészet hivatalos válasza, tovább és tovább nyomozott. A barátai elmondásai szerint egy teljes dossziéra való anyagot gyűjtött össze az évek során, embereket kérdezett, kutakodott, interjúkat csinált, és a kapujában volt annak, hogy mindezt nyilvánosságra hozza. Jessup 59-ben megbeszél egy találkozót az egyik barátjával, azzal az indokkal, hogy olyan bizonyítékra lelt, ami hogyha nyilvánosságra kerül, akkor senki sem fog kételkedni afelől, hogy az amerikai haditengerészet térugrást hajtott végre 43-ban. Jessup nem megy el a találkozóra, és nem tudja megmutatni a barátjának ezt a mindent is eldöntő bizonyítékot, ugyanis Jessup aznap öngyilkos lesz. A dokumentumokat, amelyeket Jessup 4 éven át szorgalmasan gyűjtött, és amelyeket a halála előtt egy mindent eldöntő bizonyítékkal egészített ki, ezeket sosem találták meg. A történetnek van egy másik vonala is, amely, elég katyvaszos. Egyszer ezt, egyszer azt lehet róla olvasni, már hogyha lehet róluk valamit olvasni. Én csak a lényeget emelném ki. Előkerült egy fickó, az alábbi fickó Al Bielek, családi nevén Edward Cameron, aki azt állította több interjújában, sőt saját maga mondja el ezt egy videóban, hogy ő igenis ott volt az USS Eldridge fedélzetén, találkozott Teslával, Neumann Jánossal, és aznap 43-ban nem csak térugrást hajtott végre a hajó, hanem utaztak is az időben. Ez egy elég zavaros történet, mint azt mondtam, legalábbis elég mesegyanús az egész, mert azt mondja, hogy az időutazás következtében 1983-ban kötöttek ki, és ott találkoztak Neumann Jánossal. Viszont Neumann János 83-ban már rég nem élt. De ez még csak a kisebb probléma a történetével. Ugye mondtam, hogy ezt a fickót a családi nevén Edward Cameronnak hívják, hát igazából az nem a családi neve, hanem az előző neve. Azt mondja, hogy a kísérletek folyamán egy másik testbe került, neki van egy testvére, aki igazából az ő fia, és a Montauk projekt keretében utazott többször is az időben, a jövőben, ahol repülővárosokat látott, szóval hadd ne kelljen belemennem ebbe a történetbe, mert tényleg az egész egy nagy katyvasz. Olyan, mint hogyha szándékosan bonyolították volna meg a sztorit azért, hogy senki ne értse, azért, hogy egy idő után mindenki elveszítse a fonalat, és a nagy összezavarodás miatt bekajálja az egész mesét. A philadelphiai kísérlet során a szivárvány projekten belül az amerikai hadsereg tényleg felfedezett egy olyan oldalt a fizikában, ami hogyha beigazolódna, akkor merőben alakítaná át a világról alkotott képünket. Tényleg megtörtént a térugrás 43-ban a philadelphiai partoknál? Ki volt az, aki ezt az egészet kieszelte? Ki volt az, aki felügyelte a kísérlet lebonyolítását? Egyes források szerint ez az ember nem más volt, mint Nikola Tesla.
Előkerültek ugyanis olyan képek, amelyeken egy tojásformájú szerkezet látható az USS Eldridge fedélzetén. Az igazság viszont az, hogy ezt a képet senki sem tudta sem igazolni, sem cáfolni, de ha ez a tojás valóban ott volt a fedélzeten a kísérlet napján, akkor elképzelhető, hogy a kísérletnek igenis köze van Teslához. Ugyanis volt neki egy találmánya, egy tojás alakú motor, amit Columbus tojásnak nevezett el, viszont Tesla nem lehetett a hajón 43. októberében. Akkor, amikor a második kísérlet történt, sőt, még az első kísérlet végrehajtásánál sem lehetett jelen, ugyanis Tesla ez év januárjában már meghalt. Szóval az, hogy Tesla felügyelte, és Teslával együtt az egész legénység utazott a térben és az időben, az teljes mértékben ki van zárva. Más források szerint nem Tesla volt ott, ugyanis, hisz, mint azt mondtam, ő meghalt, korábban már meghalt a kísérletek előtt, valamint elméletileg őt már korábban ki is rúgták a haditengerészettől, mert Tesla nem akarta ártatlan emberek életét veszélyeztetni, ezért elbocsájtották, hogy hát ha te nem, akkor van itt egy másik brilliáns elme, a magyar Neumann János, aki hajlandó átvenni a helyed, és aki hajlandó elvégezni a kísérletet annak ellenére is, hogy ez emberek életébe kerülhet. Neumann Jánosnak nem volt választása, ezért egyes elméletek szerint ő volt az, aki a szakértelmével tökéletesen fejlesztette a mezőgenerátort, de egyes források szerint neki már csak egy gombot kellett megnyomnia, hisz Tesla már mindent megcsinált korábban. Szóval ezen teória szerint a magyar Neumann János is ott volt az Eldridge fedélzetén 1943-ban. De Neumann János sem lehetett ott. Mert az Eldridge legelőször, és ezt a hajónaplók is alátámasztják, legelőször 43. július 25-én került vízre. Ami azt jelenti, hogy az első kísérletet végre sem hagyhatták ezen a hajón, mert akkor még kész sem volt. És az is látszik a hajónaplókból, hogy az USS Eldridge, legalábbis a papírok szerint, nem járt a philadelphiai partok közelében. Sőt, a második kísérlet időpontjában ez a hajó egy brooklyni kikötőben vesztegelt, ami azt jelenti, hogy még csak nem is volt az óceánon, akkor, amikor elvileg a tér- és időugrás történt. A hajót később, 51-ben az amerikai hadsereg odajándékozta a görögöknek, át is nevezték a hajót Leon D-54-re, és egyesek itt is felfedeztek egy kis furcsaságot a két hajó adatai között. Gyakorlatilag a hajó az szinte ugyanaz, legalábbis ugyanannak kell lennie. Viszont az első oszlop és a második oszlop van, ahol eltér egymástól. Az első oszlop még az ajándékozás előtt, a második oszlop az ajándékozás után született. Ami furcsa, az ez a két szám, 1520 tonna és 1920 tonna. A hajó teljesen megpakolt súlya. Ebből sokan arra a következtetésre jutottak, hogy az ajándékozás előtt az amerikai hadsereg valamit eltávolított a hajóról, valamit, ami nagyon nehéz volt. Mondjuk egy generátort, vagy egy eszközt a kísérlethez. Ez tényleg így van. De a következő táblázatban ennek az oka is látszik. Ez a súlygyarapodás azért volt sokkal több a görögök adataiban, mert a hajót sokkal több fegyverrel is szerelték fel. Magyarul nem azért lett több a görög hadsereg által mért súly, mert az amerikaiak eltávolítottak valamit a hajóról, hanem azért, mert a görögök több fegyverrel szerelték fel. És csak hogy a másik oldal sem maradjon üresen, ez a fickó Callum Allen, ő volt az, aki ugye beszámolt arról, hogy látta a hajót egy kék villanás következtében eltűnni az óceán felszínéről. Most ez a fickó egy beteg ember. Mentális zavart állapítottak meg nála, és elviekben az orvosi szakvélemény szerint egy kicsit sem beszámítható. Ami pedig Jessup öngyilkosságát illeti. Igazából senki sem tudja megerősíteni azt, hogy Jessup olyat mondott volna a halála előtt, hogy olyan bizonyítékai vannak a philadelphiai kísérletről, amelyek mindent megváltoztatnak. Ilyet Jessup egy szóval sem mondott. Sőt, a barátainak mindig azt mondogatta, hogy ő már ezt nem bírja az életet, szóval igen, voltak szuicid hajlamai, ráadásul anyagi és egészségügyi problémákkal is küzdött, szóval egyáltalán nem biztos, egy kicsit sem biztos az, hogy őt a hadsereg elhallgattatta. Nem azt mondom, hogy nem kísérleteztek akkoriban mindenféle teleportációval, meg minden számunkra még elképzelhetetlen dologgal, mert ugye a második világháború után nagyon sok német tudós került ki Amerikába, akik a német technológiát is magukkal vitték. Erről egyébként majd jön egy másik videó is,
és ez számomra nem kérés, de a német tudósok elég sok és értékes információkkal szolgáltak Amerikának és a Szovjetuniónak is, és ez nagyban segített is nekik a technológiájuk fejlődésében, és csak hogy tisztázzuk. Az is benne van a pakliban, hogy tényleg zajlottak kísérletek az USS Eldridge fedélzetén, de semmi sem utal arra, hogy ennek az eredménye egy időugrás vagy egy térugrás volt. Ilyet néhány filmrendezőn kívül, akik fontos, hogy mint fikció tekintenek a történetre, ilyet senki sem mondott. Valószínű, hogy maga a philadelphiai kísérlet története egy fikcióból gyúlt, robbant lángra, mondjuk például ebből a 65-ös könyvből, vagy például ebből a 77-es könyvből, amelyben az író egy külön fejezetet szentelt a philadelphiai kísérletnek, vagy például itt van ez a könyv, a fikció kategóriában. Még egyszer mondom, a fikció kategóriában, és arról írnak benne, hogy volt egy hajó, amit USS Eldridge-nek hívtak, és egy titkos kísérletet hajtottak végre a fedélzetén, amit persze a kormány próbált eltitkolni. Még egyszer mondom, a könyv a fikció kategóriában jelent meg. Ez a könyv például szintén ugyanerről a történetről szól, több plagizált rész is van benne az előző könyvből, azzal a különbséggel, hogy az eltűnt matrózokat, legalábbis ez van a könyvbe írva, hogy az eltűnt matrózokat úgy találhatjuk meg, hogyha a Noé bárkájával áthajózunk a Bermuda háromszögön. Több tengerészt is megkérdeztek egyébként a témáról, olyanokat is, akik elvileg látták. Legalábbis azt mondták róluk, hogy ők is látták, de mindenki tagadta, hogy bármi hasonló szemtanúi lettek volna. Azt mondták, hogy fogalmuk sincs, hogy ez honnan jött egyeseknek, mert ők nem láttak semmilyen zöldködbe burkolózó hajót. De tényleg ezen a pár emberen kívül, akiket ebben a videóban is felsoroltam, senki nem mondott semmi érdemlegeset. De az a baj, hogy ők is csak mondták, igazolni már nem tudták az állításukat. Sőt, mint azt mondtam, az állításaik és a dátumok is több helyen ütötték egymást. Tesla is rajta volt a hajón, de amúgy Tesla akkor már nem is élt. Van még egy történet, amit eddig elfelejtettem mondani, de nem olyan nagy szám, viszont, hogyha már itt vagyok, akkor hozzáteszem, csak hogy teljes legyen a sztori. Van viszont egy hiteles forrás, tényleg hiteles forrás, aki azt mondja, hogy akkoriban tengerészként dolgozott az USS Eldridge fedélzetén, és amikor az egyik bárból éjszaka épp vissza akart menni a hajóra, akkor a hajó az nem volt sehol. Viszont 6 órával később felbukkant a hajó Norfolkban, ami lehetetlen, hisz az út az több mint 2 nap Norfolkig. Ez volt az a történet, ami csak még jobban tovább életben tartotta a sztorit, viszont az később kiderült, és haditengerészet állást is foglalt az ügyben, hogy ekkora hajó nem a szokásos útvonalon ment Norfolkig, hanem egy szárazföldi csatornán, amelyen keresztül nem 2 nap, hanem tényleg 6 óra az út. Térésidőugrás nélkül. Én a magam részéről ennyit szerettem volna elmondani ebben a videóban. Nagyon sokat lehetne még beszélni egyes fejezetekről, de úgy gondoltam, hogy az egyszerűség kedvéért csak azzal foglalkozom majd, ami tényleg a témához kötődik. Nagyon szépen köszönöm a figyelmeteket, hálásan köszönöm, hogy meghallgattatok. További szép napot és estét kívánok mindenkinek. Találkozunk egy következő videóban. Addig is, sziasztok!